Nem akarom semmit. Nagyon megféle, soha ne legy nekem semmit. Drága Imre bácsi. Ha te mondod, nézd meg. Ez nem is van, akkor sokkal részebb. Mert ha te mondod, hogy Lanikám, van-e véletlenül nálad? No, van hát, ez jól van. Ebben nem fogok véletlenül. De hosszal maradjunk. Imre bácsi, a jó Isten áldja meg. Nem szobolyod az ember. De jó indulattal. Maximálisan a legjobb, hát azért mondom. Gyerek a vendég, aztán... Nagyon rendes vagy, de... Ne van zárvon nálunk minden piac sajnos. Ne haragudj el. Imre bácsi, nem haragudj, hogy haragszunk. Hát nem tudom, nem vetétek észre, hogy alkoholista. Hát nem. De most figyeljél. Úgy különben egy süleményes ember. Ha észreveszem, hanem ha tőlem azt kéri, hogy... Vendégeink gyűnnek. Jó van, de azért. Mi van, amit? Na. Köszönöm. És ott nem jött. Azt kell mondani. Nem tudják. Rendben van. És ilyen barátok. Most érdekel, hogy normális egy nő, csak így eddig után meg is, hogy menetlenül. De nem is tudom a dolg részek, szerencsére kertőt is. Bocsászatok meg! Drága, én nem akartam! Drága, én nem akartam! Csak jó, hogy szóltál! Sajnos ez már... Kérlek elnézést, hogy nem figyeltem oda! De nem tudtam, ez jó indulat végül! Jaj, és mi a honnan az arc? Ezt se szabad már meginni, mert úgy volt, hogy kap vacsorára egy üveg sört, ezek után már nem. Bánik, hogy túl sok volt. Semmit van, semmit van. Imre bácsi, az égben semmit nem zavartok. Bocsánat, szervusz. Bocsánat, jó éjszakát. Aztán micsoda. Aljas csel, hogy azt hazudja, hogy vendégeket várunk. És átjön piát kunyarán, ez már mindennek a teteje. Ennél már nincs lejjen. Ja, és még eszem volt a tetején egy kis címke, hogy 50%-os, és cselesen átragasztott a bontatlan barbecue szósz tetejére. Jó, mindegy. Ez már Na igen, meg akkor nem lesz részeget. Ne legyél aljas. Erősen nem szabad sört inni. Csoda vagy, mama. Csoda vagy. Sörbet nem lesz. Elmondtam, hogy alkoholista vagy. Adod azt a sört, akkor nem lesz. Az abban minimális. Könyörgöm, hogy hallgassam. Nem mondás, hogy borra sör meggyötörése. Szárika, az még erősebb, mint a bor. Nem. Gergő, az igaz, nem érdekel. Nem, ne legyél már ilyen. Akkor kettő lesz itt föl. Mondom, adod a légy szíves. Hát, gyerjen másik. Légy szíves, adod a... Meg kell szokni. Oda nézd, mert szerzett magának egy másikat. Arrohat, ezt hogy csinál? Te szemét láda, te. Te rohadt féreg vagy. Nekem az a zsideg az... Most már tényleg fejedben a fejben vasznak, te rohadt szemét, te. Csak látnám már. Hülye! Az neked jó lenne, te szemét? Legalább egy kicsit leckét kapnám, hogy nem szabad. Szóval tekszves féreg alkoholista vagy, te most légy. Az meg vagy jössz velem, vagy én sem megyek sehova. Rohadj meg, szemét láda. Meg kell szégyenítem magamat, hogy ilyen feleségem van. Semmi. Kunyanál a szomszédéktől. Ilyen utolsó féreg geci vagy. Mit szólsz ehhez, te rohadék?
elmész kunyarálni, vagy kifizetted, vagy mit csináltál? Hallod, mit kérdeztem? Szétvelem a fejed, bazd meg! Nincs a bolyat. Kifizetted? Kifizettem. Ilyet meg, ne csinálj nekem! Milyen? Hogy eltudod a pincét. Én arra gyanakodtam, hogy csupasz adjuk be ennek a torcéliát, de lelkem. Nem tudod, mit csinálni a sok rohadt alkoholat. Csináljunk belőle üzemanyagot. Nem tényleg tényleg a sok. Ja, a pezsgőmet is áthozzam ide, mert holnap Budapestre megyek, mert gyorsan felszálladok érte, jó? Hozzad!